Világítós kapásjelző elkészítése legolcsóbban. Megvesszük a régi módi kapásjelzőt, ledes öngyújtóból kiszereljük a ledeket, és egy kisméretű gyorskötöző, amit két részletbe fogunk felhasználni. Egyik részletet már előtte méretre levágtam, berakjuk a hengerbe, hogy a megfelelő magasságot tudjuk kialakítani a LED lámpához. Ezt követően a öngyújtóból kiszerelt ledet bele helyezzük a hüvelybe, majd jön a gyorskötöző másik fele, amit a kapcsoló résznél fogunk elhelyezni, ami egyben a kapcsolónk is lesz, illetve stabilabban tartja a LED lámpát. Teljesen koppanásig letoljuk, ugye ezt is méretre vágtam, ezt követően, amikor be akarjuk kapcsolni, csak a másik végét visszafűzzük a kapcsolónál, felhelyezzük a tetejére, és már is megvan a világítós LED lámpánk, ami elméletileg akár 120-150 órát is tudna világítani egyfolytában. Ha talán lemerül az elemünk, akkor még a foszforeszkálós rész magába szív annyi energiát, hogy kibírjuk nyugodtan reggelig.